Én fényképész vagyok. 20 éve, amikor tanultam a szakmát, még elő kellett hívni a negatívot, fotópapírra nagyítani, azt is előhívni és fixálni. Akkor még 2 fontos pillanata is volt a fotózásnak. Az első, amikor exponálsz, a másik, amikor a hívótárcában előhívod a pozitív képet. Ez a történet erről a 2 pillanatról szól. Kezdődjön ott, amikor a szomszéd néni megtudta, hogy fényképész leszek, és áthívott. Egy régi gépet tett elém, Pali bácsié volt, ő meghalt már, több éve nem nyúlt ehhez senki, legyen az enyém, én fényképész leszek, ez a gép meg lehet, hogy rám várt. Rolleicord. Bravúros 2 aknás rendszer, középformátum, négyzetes kép. A keresőben tükörképét mutatja a világ. Alul kis piros üvegablakon keresztül látszik, van-e film a gépben. Ebben volt. Sokszor marad elfelejtett film a fényképezőgépekben. Megmarad egy hagyatékban, eladják valami bőrzén, és senki sem tudja, mi lehet az utolsó tekercsen. Legrosszabb esetben rányitják a gépet, és a képek örökre eltűnnek. Nekem meg a Rolleicordnak szerencsénk volt. Én minden nap hívtam filmeket a Práterben, bevittem ezt is. A kisor árnyékos portrék meg a felezővilágításos tekercsek mellé a hívótankba bekerült Pali bácsi utolsó negatívja. Az évek nem tették tönkre, az exponált ezüst türelmesen várta a hívót. Egy kép volt csak rajta, azon egy fa, talán egy kutya és egy alak. Nagyítani kell, hogy lássuk, mi is van rajta. Itt következik a fotózás második fontos pillanata. A hívótárcában előjön a kép, ami 15 évet várt. A képen egy fa, egy kutya és egy gyerek. A fa a mi diófánk, a kutya Big Fritz a tacskónk, a gyerek én vagyok. Szetlik Péter, leendő fényképész.